Sziasztok! Ma vegán, húsmentes karácsonyi töltött káposztát fogunk készíteni, aminek füstölt tofu és szójagranulátum az alapja. Sokan gombát és szejtánt használnak hozzá. Én inkább szeretnék most nektek egy olyan változatot mutatni, ami jobban közelít az eredeti töltött káposzta ízvilágához, és természetesen mutatok majd olyan tippeket, hogy hogyan lehet készíteni hozzá akár savanyú káposztát, vagy házi tejfölt, vagy kolbászt, de hát a bolti változatokkal is ugyanolyan jól fog működni, rád van bízva, hogy mit használsz ezekből. Az élőflórás házi vegán tejföl teljesen hasonló, mint a hagyományos tejföl. Ezt egy külön videóban megmutatom, megtalálod a csatornámon, és meg tudod nézni, hogy hogyan készül. A savanyú káposzta készítését, ha december elején elkezded, akkor simán egy hét alatt megvan, és egészen más ízvilágot ad, mint egy piacon vagy boltban vásárolt. Ha teheted, akkor ezt is javaslom, hogy érdemes megcsinálni. A szójagranulátum a sarkalatos pontja ennek az ételnek. Én nagyon nem szeretem a mellékízét, ezért egy saját változatban szoktam ezt előkészíteni. 10 percig forralom bő vízben, utána hozzáadok hideg vizet, és átszedem egy sajtzsákba. Ez a zsák azért jó, mert ebben nagyon alaposan át tudom öblíteni, és nagyon jól ki tudom benne csavarni, és ezzel a változattal és ezzel a módszerrel teljesen eltűnik a granulátumnak az általam nem kedvelt mellékíze, tökéletes darált hús utánzatlá válik. Az apró káposztás alappal kezdünk, ugye csinálunk egy pörkölt alapszerű káposztás alapot, annyiban más, mint egy hagyományos pörkölt alap, hogy egy kicsit több ízfokozót adunk hozzá, természetes ízfokozókat, kockázott paprikát, ez nekem mindig van a fagyasztóban, de természetesen használhatsz hozzá friss paprikát is, 2 evőkanál paradicsompüré, és egy fél evőkanál élesztő kivonat is megy hozzá, ugye ez fog majd a húsos ízről gondoskodni nekünk. 4 társkanál piros paprikát teszünk hozzá, én nem szoktam csípősen, hanem én hagyományosan édes piros paprikát használok. Víz mindig legyen kéznél, hogy le ne égjen, időnként egy pici vizet hozzálöttyintünk, és ugye amikor már készen vagyunk az alappal, akkor megy hozzá egy kb. 300 ml víz, és jöhet bele a káposzta. Ha bolti káposztát veszel, lehet, hogy esetleg át kell öblíteni, a házinál nem szükséges, összekeverjük és félretesszük. Következik a töltelékünknek a bekeverése, amihez füstölt tofut használunk. Ha nem kaptál füstölt tofut, akkor nyugodtan natur tofut füstaromával is használhatsz, vagy ha nincs füstaromád, akkor simán natur tofut. Egy gereszt fokhagymát lereszelünk, és 2 kis fejhagymát is hozzáreszelünk. Megy hozzá 4 evőkanál az apró szemű zappehely, és utána jönnek a fűszerek. Ne legyél olyan ügyetlen, mint én, ugyanis annyira figyeltem a videó felvétele közben, hogy sikerült a rizsre rátennem a sót, úgyhogy ezt ne oda tedd, hanem a tálba. Ugye ez azért is lett volna fontos, hogy meg tudjuk kóstolni, mielőtt a szójagranulátumot és a rizst hozzáadjuk, de természetesen mindenképpen meg kell kóstolni, ugye nagyanyáink is úgy csinálták, hogy meg kell kóstolnunk a tölteléket, hogy elég finom-e. Hozzáadjuk az előfőzött szójagranulátumot és a megsózott rizst. A rizst előkészítjük előző nap, jó sok vízben átmosom, és alaposan leöblítem és leszűrem, mielőtt hozzáteszem a töltelékhez. Kellett még hozzá piros paprika is, ugye füstölt piros paprika, és most már látszik, hogy jól formázható, következhet a káposztalevelek betöltése. Először előkészítjük a leveleket, ugye a bolti leveleknél előfordul, ugye ennél a fejnél látszik, hogy nincs kivágva a közepe, tehát szépen egyesével, óvatosan, késsel mindig egy picit bevágunk, és szépen egyenként lefejtjük a leveleket a fejről, és amikor ezzel megvagyunk, akkor a hátáról, ugye a visszájáról a torzsáját óvatosan le kell vágni róla, ezt egyébként meg lehet enni, ne dobjuk ki, mert finom. Ugye ezt azért kell csinálni, hogy szépen be tudjuk majd fordítani a leveleket. Aki ügyes volt az óvodába, az ügyes lesz a konyhába is, mert semmi más dolgunk nincsen, csak gombócokat kell gyúrni, és ezeket a gombócokat bele kell tennünk a levélbe. Ugye az elején, amikor elkezdjük, akkor olyan nagyobbak a levelek, előfordulhat, hogy nem tudjuk ügyesen betűrni a leveleket, mert ugye elég sok fölösleg van rajta,
ezért ezt nagyon egyszerűen megoldjuk úgy, hogy fogunk egy kis kést, és a fölösleget levágjuk róla, és akkor így már simán menni fog a dolog. Ahogy haladunk előre a töltéssel, egyre kisebbek lesznek a levelek, és már nem lesz ilyen gondunk, addig formázgatjuk őket, amíg ilyen szép szoros töltelékek keletkeznek. Egy átlagos fejből általában 12-14 töltést tudunk kihozni. Nekem most ez nagyon picike volt ez a káposztafej, sok volt rajta a kisebb levél, úgyhogy körülbelül ilyen 16-18 töltés jön ki egy kisebb fejből. A végén már ugye egyre kevesebb töltelék megy bele. És amikor mindegyikkel készen vagyunk, akkor már csak az van hátra, hogy összeállítsuk majd a fazékba, és megfőzzük a káposztánkat. Amint látszik, 18 darab lett belőle, itt várakoznak, hogy beugorjanak a fazékba. Következzen a főzés, ugye mielőtt elkezdjük megfőzni a töltelékeket, kivesszük a káposzta felét, nem ilyen bénán, mint én, hogy először hozzáteszed a vizet, és utána szeded ki a káposztát, hanem pont fordítva, tehát először kiszedjük a káposzta felét, aztán hozzáadunk egy fél liter vizet, és szépen már ugye be van kapcsolva, a lap már melegszik, és szépen hozzárakjuk a töltelékeket, szépen szorosan, hogy egymást is egy kicsit kitámasszák. Amikor ezzel meg vagyunk, rámehet vissza az a káposzta, amit az előbb kivettünk, befedjük a tetejét, és megvárjuk, amíg teljesen felfor. Amikor forr, akkor lecsukjuk, és 1 órán keresztül alacsony lángon, nekem ez 3-as fokozat, szépen gyöngyözve megfőzzük. Ugye itt igazából minden puha benne, csak a rizs az, amit ugye nyersen tettünk bele, tehát az a lényeg, hogy a rizs meg legyen főve, úgyhogy kibányászunk belőle 1 tölteléket, és megnézzük, hogy megfőtte a rizs. Ha megfőtt a rizs, akkor készen vagyunk, hogyha nem, akkor még egy kicsit tovább kell főzni. Most mivel elő volt áztatva a rizsünk, tökéletes lett, úgyhogy ki lehet tálalni. Ugye hagyományosan a töltött káposztába bele, legalábbis én régen mindig főztem bele kolbászt is, mostanában ugye nem főzök bele, hiszen a vegán kolbászt nem tudod belefőzni, mert darabjaira, atomjaira esik szél, úgyhogy külön szoktam készíteni házi vegán kolbászt, természetesen nyilván boltit is tehetsz hozzá, de mutatok egy alternatívát arra nézve, hogyha szeretnéd, akkor elkészítheted, erről van egy külön videó, meg tudod nézni, hogy hogyan készül a házi vegán kolbász, aminek ízvilága teljesen magyaros. És amint mondtam, ugye tehetsz hozzá bolti, vagy akár házi élőflórás tejfölt. Én úgy gondolom, hogy ez az összeállítás maximálisan hozza azt az ízt, amire vágytunk. Én nagyon örülök, hogy sikerült ezt megalkotnom. Próbáld ki, remélem neked is ízleni fog. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban. Várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!